egy hónappal ezelőtt került be a hírekbe, iráni vendégdiákok fertőződtek meg koronavírussal, majd amikor kórházi karanténba szállították őket, ott randalíroztak és erőszakos viselkedésükkel megszegték a karantén szabályait. A kormánymédia kiterjedten foglalkozott az üggyel. Az Origo híradása szerint az ápolónőket is megfenyegették, nem adtak mintákat, sőt, ordibáltak a diákok a Szent László kórházban. Magyarország kormányának hivatalos Facebook oldalán pedig egyértelművé tették, az együtt nem működő irániak megkülönböztetett veszélyt jelentenek a járvánnyal szembeni erőfeszítésekre, ezért őrizetbe veszik és kitoloncolják őket. A múlt héten érkezett aztán az üggyel kapcsolatos újabb fejlemény. A fővárosi törvényszék jóvá hagyta az idegenrendészeti hatóság döntését, vagyis a diákok mindegyikét kiutasították az országból. Ahogy az Origo cikke fogalmaz a törvényszék döntését ismertető cikkében, a 13 iráni egyetemistát azért utasították ki, mert a Dél-Pesti Centrumkórházban engedély és védőruházat nélkül elhagyták a számukra kijelölt szobát, hangosan elégedetlenkedtek, agresszíven léptek fel az egészségügyi dolgozókkal szemben, utasításaiknak pedig nem tettek eleget. A mai adásunkban a 13 iráni diák egyikének a történetét fogjuk részletesen ismertetni. Történetünk főszereplője 33 éves gyógyszerész hallgató nő, aki 9 éve él Magyarországon, nevezzük őt Siminnek. A tanulmányait maga finanszírozta, milliós nagyságrendű tandíjat fizetve be ezzel az oktatási kasszába. Itt tartózkodása alatt mindvégig jogkövető magatartást tanúsított, soha semmilyen jogsértést nem követett el. Március 7-én este az alábbi Facebook üzenetet kapta egy magára rendőrként hivatkozó férfitől, miszerint adja meg a telefonszámát, hogy el tudják érni. Nem sokkal később így került be a Szent László kórházba, miután kiderült, hogy kapcsolatban volt olyan személlyel, akinek a koronavírussal fertőzöttség gyanúja felmerült. Őt magát és több diáktársát is karanténba kellett helyezni, amíg a teszt eredményei meg nem születnek. Március 12-ig tartózkodott a kórházi karanténban, ez idő alatt nem keveredett semmilyen konfliktusba az orvosokkal. A mellettem lévő képeken jól látható, hogy milyen körülmények között kellett eltölteni ezeket a napokat, de ennek ellenére is együttműködő volt, és türelemmel várta, hogy kiderüljenek az eredményei. Március 12-én aztán közölték velük, hogy hazamehetnek. Össze is pakoltak, boldogok voltak, hogy szerencsésen zárult a kálváriájuk. Ez azonban tévedésnek bizonyult. A kórház várójában nagyjából 20 rendőr várta őket, ahol egyesével felolvasták az iráni diákok nevét, majd egyesével átkísérték őket egy másik helyiségbe, ahol egy magyar nyelvű dokumentumot irattak alá velük. Ebben az szerepelt, mint utóbb kiderült, hogy másnap meg kell jelenniük a bevándorlási hivatalban az útleveleikkel. A csoportban tartózkodó 3 külföldi, de nem iráni állampolgárságú diákkal szemben nem indítottak semmilyen intézkedést, ők szabadon távozhattak. Simin jóhiszeműen járt el, és megjelent a bevándorlási hivatalban, ahogy arra előző nap kötelezték. Ott délben közölték vele, hogy kiutasítják az országból. Ugyanaznap a rendőrség meggyanúsította azzal, hogy március 7-én este fél 9-kor elhagyta a kórházi karanténját, és agresszívan viselkedett, a számára kijelölt szobába többszöri felszólítás ellenére sem volt hajlandó visszamenni. A rendőrségi gyanúsítás egyértelműen fogalmaz, a kijelölt kórházi szobát, idézem, agresszív viselkedése során elhagyta, és oda az intézmény ápoló személyzetének többszöri felszólítására sem tért vissza. Nem csak az a vád tehát, hogy meggondolatlanul cselekedett, hanem hogy agresszívan lépett fel, és az egészségügyi személyzet hiába próbálkozott többször jobb belátásra bírni, nem jártak sikerrel. Ezek súlyos vádak. Egészen nyilvánvaló, hogy a rendőrségnek a törvény teljes szigorával kell fellépnie a karantént megszegőkkel szemben, ez mindannyiunk érdeke. Simin a vele szemben megfogalmazott vádakat tagadta. Ami azonban ennél is fontosabb, nem érkezett meg az intézménybe este fél 9-kor, vagyis fizikailag nem tartózkodott az épületben, amikor elviekben a neki felrótt cselekményeket elkövette a rendőrségi gyanúsítás szerint. Ezt Simin kórházi zárójelentése is megerősíti, amelyből kiderül, hogy a betegfelvételre este 11 óra után került sor. Este 11 óra után. Miközben a gyanúsítás szerint 2,5 órával korábban este fél 9-kor viselkedett agresszívan, és hagyta el a neki kijelölt karantént, ahova többszöri felszólítás ellenére sem volt hajlandó visszatérni.
Szimin kihallgatására úgy került sor, hogy a kirendelt ügyvédje nem tartózkodott a kihallgató helyiségben. Az ezt követő 10 napban Szimin követte az idegenrendészeti utasítást és nem hagyta el a lakását. Amikor aztán március 23-án újra hívta a rendőrség az addigra már az ügybe bekapcsolódó védőjét, hogy lenne egy újabb kihallgatás, 1 órán belül rendelkezésre álltak. A második kihallgatás előtt Szimin részletes írásos vallomást tett. Ebben nem pusztán megismételte, hogy amivel vádolják nem igaz, hanem ismertette, hogy miért abszurd az egész gyanúsítás. Leírta, hogy nem is tartózkodott az intézményben a megjelölt időpontban. Leírta, hogy még este 11 óra 24 perckor is a váróteremben kellett várakoznia, és erről fotóbizonyíték is a rendelkezésére áll, illetve hogy a szobáját végül csak március 8-án hajnalban foglalhatta el. A gyanúsításban szereplő 131-es szobát pedig végképp nem hagyhatta el, tekintettel arra, hogy nem abban helyezték el. Foglaljuk tehát össze? Nem stimmel az időpont. Nem stimmel a helyszín, és a gyanúsított tagadja a vádakat. A kórházat ráadásul végig a rendőrség felügyelte, az intézmény udvarán ott állt egy rendőrautó. Ha az iráni lány bármit elkövetett volna benn, nyilván lett volna rendőri intézkedés vele szemben. Ilyesmiről azonban semmilyen adat nincs. Mi következik mindebből? Nyilvánvalóan, hogy a rendőrség ejteni fogja a vádakat, és beismeri azok megalapozatlanságát. De nem ez történt. Szimin a kihallgatás követően továbbra is követi az idegenrendészeti előírásokat, és nem hagyja el a lakását, amikor is április 2-án ismét kihallgatják, ahol közlik vele, hogy módosítják a gyanúsítást. Ahogy a mellettem látható gyanúsítási jegyzőkönyv jelzi, vastagon, félkövérrel van szedve a módosított gyanúsítás, mellette zárójelben, döntbetűkkel az eredeti szövegrész. Ez szerint valamikor március 7-én este 11 óra 4 perc után hagyta el a szobáját engedély nélkül. Kikerült a gyanúsításból, hogy agresszíven viselkedett volna, illetve hogy többszöri felszólítás ellenére sem ment vissza, de az is, hogy pontosan mikor történt a szoba elhagyása, és hogy melyik szobát hagyta volna el. Vagyis a gyanúsítás nem tudja megnevezni azt sem, hogy mikor, akárcsak melyik napon hagyta el a szobáját, hogy ki szólította volna fel arra, hogy oda menjen vissza, hogyan szegült ennek ellen, és így tovább. Nem derül ki az sem, hogy miféle szabályok vonatkoztak rá, azt ki ismertette a részére és mikor. Április 6-án aztán a 9. kerületi ügyészség vezetője, Hangács Őszi Emese egy határozatban elutasítja a két gyanúsítással szemben tett panaszokat azzal, hogy az első és a második gyanúsítás során rendelkezésre álló adatok alapján megalapozott a gyanú, a tények teljes tisztázása pedig a további nyomozás feladata. Az ügyészség vezetője figyelembe se veszi a tényt, hogy az első és a második gyanúsítás alapján lehetetlen, hogy az első gyanúsítás megalapozott legyen, hiszen a másodikban már leszögezték, hogy nem volt agresszív, sőt, nem is tartózkodott a megjelölt időpontban a kórházban. Április 8-án aztán a BRFK korlátozza az ügyben az iratmegismerési jogot arra hivatkozva, hogy a gyanúsítottak egymás vallomását és az ügyben kihallgatott tanúk vallomását ne ismerjék meg. Csak hogy még a gyanúsítások szerint sem merült fel a társas elkövetés, sőt az eljárás során sem utaltak soha csoportos elkövetésre. Tudomásunk szerint egyetlen gyanúsított sem ismert el semmilyen jogsértést, sőt, értesüléseink szerint a két tanúként meghallgatott nővér azt vallotta, hogy a kórházi folyosóra mindenki jogosult volt kimenni fertőtlenítés céljából. Konkrétan Szimére terhelő vallomást tevő egészségügyi dolgozóról nincs tudomásunk. Ráadásul Szimének a kórházban jelenlévő volt évfolyamtársai, akiket semmivel nem gyanúsítanak, a hamis tanúzás terhe mellett egybehangzóan állítják a Szimén védőjének kérésére tett írásbeli tanúvallomásukban, hogy Szimén tudomásuk szerint soha semmilyen jogsértésre nem vetemedett a karanténban. Bár a karantén szabályt soha senki nem közölte velük, ennek ellenére sem hagyta el a karantént egyikőjük sem. Ők olyan tanúk, akiket a rendőrség 1 hónap alatt meg sem kérdezett. A védő azonban végül elérte őket, az írásbeli vallomásokat pedig megküldi majd a rendőrségnek is. Nekünk is lehetőségünk volt beszélni a két tanúval, akik félve az esetleges következményektől csak kép nélkül a hangjukat elváltoztatva voltak hajlandóak interjút adni nekünk. Ismerve az ügy részleteit, a bátorságukról így is csak elismeréssel lehet szólni. Hallgassuk meg hát most a történteket az ő szavaikkal. We found out about the positive case
in our school, and starting then, we started to be under house quarantine. And then on 7th of March, for me, it was very early in the morning. Someone started knocking on my doors. It was paramedics handing me out this document that was only Hungarian and said states I am going to the hospital now and going under hospital quarantine. I wasn't informed about this at all beforehand. I was at home. The police and the paramedics people just knocked my house, and then the police says like you have to go to the Saint Laszlo Hospital to get a COVID-19 testing. They said I have to sign in this document, and the document was in written in Hungarian. I'm not understanding Hungarian as well, so they didn't explain to me. Just they said just sign it. And the police said two more students will be with you. Yeah, so totally four people take the ambulance at the same time. We were placed into the hospital room, so we did get our first samples taken out in the morning. I heard from other people that they were saying, yes, there is a positive patient in this ward, but we cannot tell you who it is because we haven't removed the person yet. Later on, they eventually removed the person, but I think there has been an argument about this at night because people were scared that they were being placed in the same room as a possible positive patient because everyone was in 4 beds or 6 bed rooms. So I totally understand that people were being afraid. When we take the test, the samples were taken in the mornings, so like 6 a.m., and then they would tell us about the results usually the next day. But if someone's positive, they would remove the person at night at 11 p.m., 11:30 p.m. I don't know the reason for this timing, but they always remove the person that time, even though I think they probably knew about the results before then because on the paper I received about the results, it says an earlier time. And that's why many people inside had insomnia because they can't sleep when people are being removed at nighttime. They tried to place someone else in my room and she had symptoms. I was already tested negative twice at that point. I felt very unsafe. And that's why I had to talk to the doctors, and the doctors thought it's not okay to be in the same room and told the nurse to remove her and they sanitized the whole place. But I still stayed in the same room for like a few hours and I don't think that was the right protocol. When we specifically signed the document for going into the hospital, it only stated that we will remain in the hospital as long as the doctor says we're okay. I didn't get any quarantine rules in a document, or no one told us in verbal also. Nurses usually can't speak English, so we can't communicate with nurses. There was nothing about how we should act in the hospital or what we should do. So I wasn't aware of any of the rules. That's why I was pretty shocked when I saw in the media that we were not obeying the rules because there were no rules given to us from the first place. And this violent incident too is not as violent as the media describes it, I would think. As far as I know, I didn't hear any smashing of window sounds, but instead I did hear some shouting, yelling, and girls crying. That describes the situation for me. Someone was shouting or screaming, and some girls are crying. So I don't know what's going to happen. Other friends says like, someone got a positive result, but they didn't told me who got a positive result. After that, as I know, like the positive people changed the room. We got a second testing, so we were waiting the results. In the morning, the doctors came our room. They just said, "Oh, you guys are all negative." They need the official decision from the government, so we have to wait the official decision. 12th of March was the day we got out from the hospital. We had to wait for all the police officers to get there, and we had to be accompanied by them to the exit of the hospital, which I found very abnormal. They called the Iranian students first, one by one. The non Iranians had to wait until all the Iranians have left the room. Some people had to sign documents stating that they will go to the immigration office the next day, and then we were escorted out from the hospital with the police officer. Other friends of mine who received the paper, they had to go to the immigration office where they had to stay for several hours. Those who got the deportation paper were treated as criminals already because their fingerprints were taken, their pictures were taken.
There is an Iranian girl who's got deported because of the events, and she thinks this is illegitimate. Can you tell me about what happened with her? She was actually reaching out to me because she needed witnesses. And she wasn't even in the hospital room when the incidents happened on March 7th. And I also know about this fact because I was close to her room, so I heard her voice when she entered her room. And that was March 8th. And this whole loud incident happened on March 7th in the evening. The police said that she left her room without permission and got an argument with nurses, but I don't think so because it was like totally impossible to leave in the room in the hospital. She didn't make any violent behaviors to doctors or nurses. So not all Iranians get the paper, and somewhat she sort of felt that they were choosing people randomly to give this deportation paper. And that's why probably, even though she wasn't even in the hospital on March 7th, she received the paper too, because she's Iranian, and she was randomly chosen from the list of Iranians to get the deportation paper. Az előzőben hallott tanúk egyike megkér bennünket arra, hogy a magyar közönséghez közvetlenül magyarul is szólhasson. Ezzel az üzenettel zárjuk ezt a blokkunkat. Majd érkezik hozzánk Szimin két védője, Tóth Balázs és Győzői Gábor, a Magyar Helsinki Bizottság ügyvédjei. Az igazságtalanság legyőzhető, amikor azt az emberek tudomásul veszik és hangot adnak neki. Nagyon fontos, hogy a magyarok megismerjék a valódi igazságot, ezért készítettem ezt az interjút. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. És akkor most folytatjuk is a műsort. Itt van velünk a vonalban Tóth Balázs, a Magyar Helsinki Bizottság ügyvédje, Szimin védője. Szervusz Balázs, üdvözöllek a műsorban. Szervusz, üdvözöllek én is. Ugye a műsornak egy későbbi részében fogunk majd beszélni Győző Gáborral is, aki az idegenrendészeti eljárásban védte Szimint. Kérlek mondani, hogy mi a különbség az idegenrendészeti, illetve a büntetőügy között? Miért volt szükség két eljárásra Sziminnel szemben? Szerintem szükség egyikre sem volt, de a két eljárásnak a tárgya az annyiban eltérő, hogy a büntető eljárásban azt kell elbírálni, hogy az ügyfelem az elkövette az úgynevezett járványügyi szabályszegés vétségét, míg az idegenrendészeti eljárásban azt kell vizsgálni, hogy ha elkövette ezt a vétséget, akkor erre tekintettel maradhat ebben az országban, vagy pedig ki kell utasítani. Vegyük sorra pontosan, mi volt az, amivel a rendőrség gyanúsította. Egyáltalán hogyan merült fel ez a gyanúsítás? Ugye elmeséltük a monológ részben, hogy amikor március 12-én megpróbálták elhagyni a kórházat, mert megengedték nekik, hogy elhagyják a karantént, akkor már ott várták őt a rendőrök. Mi derült ki számotokra a későbbiekben? Mikor merült fel egyáltalán a gyanúja annak, hogy ő azokat a cselekményeket, amelyeket felróttak neki, elkövethette? Számunkra akkor, amikor az ügyfél jelentkezett, az ügyfél számára pedig akkor, amikor a kórházi karantént megpróbálta ugye elhagyni, abban az értelemben, hogy mondták, hogy elhagyhatja, és várta őt, illetve az összes többi társát közel 20 rendőr, hiszen ugye akkor vált számunkra világos, hogy meg kell jelenniük az idegenrendészeti hatóság előtt, és ugye még aznap este megtörtént a gyanúsítotti kihallgatás is, tehát gyakorlatilag ebben az értelemben ez egy elég rapid tudományszerzés volt. Ugye két olyan kihallgatásról is tudunk, amelyen egymásnak ellentmondó információk, vagy pontosabban vádak fogalmazottak meg Sziminnel szemben. Önmagában az első gyanúsítás is eléggé megalapozatlanak tűnik, de a második az, mintha kifejezetten kérkedne a megalapozatlanságával, ugyanis ott már sem konkrét időpontot, sem konkrét helyszínt nem nevez meg, hanem csak megjelöl egy időpontot, ami után gyanúsítja azzal Szimint, hogy elkövette azokat a cselekményeket, amelyeket felrónak neki. Ez mennyiben szokatlan egyébként a rendőrség részéről? Egyáltalán hogyan lehet értékelni egy ilyen gyanúsítást? Hát én még ilyet nem láttam, megmondom őszintén. Az egész eljárás úgy, ahogy van, gyalázat, minden egyes momentuma, ami történik és történt eddig ebben az eljárásban. Gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy a rendőrség onnan szerzett tudomást egyáltalán, hogy az ügyfelem
az mikor került a kórházba, amikor én benyújtottam azokat a kórházi papírokat, amelyek napnál világosabban bizonyítják, hogy az ügyfelem nem is volt abban az időpontban a kórházban, amikor egyébként az első gyanúsítás szerint ő ott agresszíven viselkedett volna, és elhagyta volna engedély nélkül a szobáját, és oda többszöri felszólítás ellenére sem tért volna vissza. Addig, ha nekem úgy tűnik, hogy a rendőrség egyszerűen azt sem tudta, hogy kivel szemben indított eljárást, és akikkel szemben eljárást indított, azok egyáltalán mikor tartózkodtak a kórházban. Az meg különösen érthetetlen, és ebben a tekintetben felháborító is, hogy miután ezen ugye az még védő jelenléte nélkül ugyan, de panaszsal élt az ügyfelem az első gyanúsítotti kihallgatása során, azt mondta, hogy ugye ő nem követett el semmit, akkor ezt a panaszt azután utasították el, amikor már az módosított gyanúsításból egyébként teljesen egyértelműen kiderül, hogy az eredeti az nem lehet megalapozott, mert a mostani, mondjuk így vád szerint teljesen világos, hogy a nyomozóhatóság is elismeri, hogy egyrészt nem viselkedett agresszíven, nem volt olyan, hogy nem tért volna vissza a karanténba, amit egyébként nem hagyott el, hangsúlyozom, soha. És egyébként a mostani gyanúsításban szereplő időpont szerint nem is tartózkodott ténylegesen akkor ott a kórházban, amikor az első gyanúsítás szerint egyébként ott randalírozott volna. Ilyen feltételek vagy körülmények mellett azt mondani, hogy az első gyanúsítás megalapozott volt, az egész egyszerűen nonsens. Én tudom, hogy nagyon körültekintően kell eljárni akkor, amikor az ember az erőszakszervezetek autoritását próbálja megkérdőjelezni, mert nyilván mégiscsak ez egy fontos intézménye az országnak. De hogyan lehet értékelni azt a fejleményt, hogy gyakorlatilag, mintha megszületett volna sokkal előbb az ítélet, miszerint ki fogják utasítani ezt a diákot, ha törik, ha szakad, és ahogy látni lehet az eljárásban, ehhez próbálták meg a bizonyítékokat, vagy hát a gyanúsításokat fabrikálni. Helytálló ez az olvasata az ügynek? Olyannyira így van ez, hogy amikor én a második gyanúsítotti kihallgatáson már jelen voltam ügyfelemmel, akkor az ügyfelem zokogásban tört ki, és megkérdezte az egyébként nagyon korrektül eljáró előadó, hogy tartsunk-e szünetet, tekintettel, hogy látja, hogy rosszul van ügyfelem, és mondtam, hogy semmi értelme nincsen, mert 10 perc múlva, hogy koncepciós eljárásban leszünk, mint most. Tehát az, hogy most szünetet tartunk, az nem segít, úgyhogy haladjunk az eljárással. Ha ebből nem tudunk szabadulni, akkor nem tudunk szabadulni, eszközem erre nincsen. Úgyhogy abszolút egyetértek az értékítéleteddel. Az, hogy erre miért volt szükség, azzal kapcsolatban csak gyanúim vannak, de az, hogy teljesen nyilvánvaló, hogy itt legalábbis az én ügyfelem esetén 100%-ig meg vagyok róla győződve, hogy egy teljesen ártatlan embert vádolnak olyan bűncselekmény elkövetésével, aminek a következménye egy kiutasítás lett, abban 1000%-ig biztos vagyok. De ugye végig mellette volt a második kihallgatástól kezdődően. Hogyan ítélted meg a rendőrségnek a helyzetét? Mennyire látod azt, hogy az eljáró rendőr tisztában van azzal, hogy egy koncepciós eljáráshoz kell asszisztálnia? Láttál-e bármifajta kényelmetlenséget mondjuk a kihallgató tiszten például? Hát azt gondolom, hogy a rendőrség ebben a helyzetben nincs könnyű helyzetben, az teljesen világos számomra legalábbis, hogy nem önálló döntést hoz a rendőrség ebben az ügyben, valamilyen utasítást hajtanak végre. Azt, hogy ez az utasítás kitől származik, és ennek mi a tartalma, pontosan arra nyilatkozni nem tudok, de hogyha mondjuk összehasonlítom azt, ami a médiában lejött erről az ügyről, és amilyen a hangulat egy kihallgatásnak, akkor teljesen világos, hogy úgy hallgatják ki, mint akivel kapcsolatban egyébként az eljáró is meg van győződve arról, hogy hát ő egy ártatlan ember. Ez ebből a szempontból, ha ebben az ügyben bármilyen pozitívum van, akkor az, hogy tényleg egyébként nagyon emberi, megértő és tisztességes hangnemben került sor a kihallgatásokra. Magára a rendőri bánásmódra egyébként nem is volt panasza az ügyfelemnek. Ugye mi bemutattunk két olyan tanút, aki ott tartózkodott a kórházban Sziminnel együtt, és készítettünk velük egy anonim interjút. Ugye őket nem hallgatta meg a rendőrség, szerinted miért nem jutott el hozzájuk a nyomozati szakaszban a rendőrség?
Erre már csak azért sem tudok válaszolni, mert hogy én indítványoztam, hogy mindenkit hallgassanak meg tanúként, aki ebben az időben, amíg az ügyfelem ott tartózkodott a kórházban, addig szintén ott voltak, értve ez alatt az egészségügyi személyzetet, orvosokat, nővéreket, ápolókat és az összes többi karanténba helyezett diákot függetlenül az állampolgárságuktól, mert ugye azt tudjuk, hogy itt csak iráni állampolgárokkal szemben folyik eljárás, pedig nem csak irániak voltak a karanténban. És ezen tanúk közül tudomásom szerint egyik meghallgatására sem került sor, akikhez én eljutottam, azok közül bizonyosan senkit nem hallgattak meg, és én ezt csak úgy tudom értékelni, hogy azért nem hallgatják meg őket, mert a gyanúsítás, illetve a vádálláspontját egybehangzóan cáfolnák, és ez nyilvánvalóan nem lenne jó annak a koncepciónak az megerősítése érdekében, amiről egyébként az egész eljárás szól. Ugye a fővárosi törvényszék a múlt héten helyben hagyta ezt a döntést, tehát a kiutasítása Siminnek az jogerőre emelkedett. Van-e bármilyen más jogorvoslati lehetősége még, amivel élhet, hogy folytatni tudja és befejezni lényegében a tanulmányait? Tudomásom szerint nincs, hogy az idegenrendészeti eljárásban Győző Gábor kollégám képviseli Simint, tehát hogy ezzel kapcsolatban, hogy van-e még az ő álláspontja szerint bármilyen jogorvoslati lehetősége arra ő tud pontosabb választ adni, az én tudomásom szerint nincs. És ez gyakorlatilag ugye azt jelenti, hogy Siminnek nem csak Magyarországot kell elhagyni, hanem hogy az Európai Unió területére sem teheti be a lábát a továbbiakban. Ez így van, hogyha jól tudom, akkor 3 éves beutazási és tartózkodási tilalmat is elrendeltek vele szemben. Az egész Európai Unió területére így van. És gyakorlatilag az ő visszadeportálása Iránba, ami az egyik ilyen fertőzöttségi gócpontnak számít a világjárvány tekintve, ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy neki vissza kell menni egy olyan területre, ahol nagyon alulfejlett az egészségügyi infrastruktúra, és nincsen lehetőség arra, hogy pontosan lehessen detektálni azt, hogy ki az, aki esetleg már fertőzött, ki az, aki nem fertőzött, és nem lesz lehetősége folytatni a tanulmányait. Igen, és nagyon szeretnék egy dolgot hangsúlyozni. Itt egy olyan emberről van szó, aki 9 éve él Magyarországon, magyar barátai is vannak, itt fizette a tandíját. Én nem tudom, hány 10 millió forintjába kerülhetett az a teljes képzés, amit eddig kifizetett. Itt nem csak a tandíjról beszélünk, hanem itt albérletben, akik itt él, eszik, fogyaszt, szolgáltatásokat vesz igénybe. Olyan orvos, gyógyszerisztán hallgatóról van ugye szó, aki egyébként mondjuk a jelenlegi válsághelyzetben adott esetben bevethető lett volna arra, hogy magyar embereket gyógyítson, és ehhez képest küldik vissza egy olyan helyre, amit te az előbb leírtál. Szóval az a mérlegnek csak az egyik serpenyője, vagy az éremnek csak az egyik oldala, hogy egyébként milyen helyre küldik vissza, de az is nagyon-nagyon súlyos és felháborító, hogy egyébként milyen emberrel teszik ezt. Balázs, nagyon szépen köszönöm a rendelkezésünkre, és köszönöm szépen, hogy elmondtad mindezt. Azt hiszem, hogy vissza fogunk majd kapcsolni hozzád a következő hetekben, amikor lesz majd esetleg valamilyen fejlemény az ügyben. Köszönjük szépen a munkádat. Köszönöm szépen, hogy foglalkoztuk az üggyel. És akkor most folytassuk a beszélgetésünket Győző Gáborral. Most pedig Simin másik védőjével folytatjuk a műsort, aki az idegenrendészeti eljárásban védte őt. Ő Győző Gábor, a Magyar Helsinki Bizottság ügyvédje. Szervusz Gábor, üdvözöllek a műsorban! Sziasztok, köszönöm a meghívást! Ugye az előzőekben Balázsral már röviden tisztáztuk azt, hogy mi volt a különbség a bűncselekmény, illetve az idegenrendészeti eljárás között, de kérlek, hogy azt mondd el azért a nézők kedvéért, hogy mennyiben befolyásolta a bűncselekmény és az, amit amiről a rendőrség vádolta Simint, az idegenrendészeti eljárás, pontosan mi volt a kapcsolódás a kettő között a terészedről? Hát elég közvetlen kapcsolat van a kettő között, ugyanis az ügyfelünk kiutasítására közbiztonsági veszélyre hivatkozással került sor. Egyébként pontosan a határozat nem is jelöli meg ezt a közbiztonsági veszélyt, de mondjuk, hogy erre tekintettel történt. És ez a közbiztonsági veszélyt, ezt a rendőrség arra tekintettel látta megállapíthatónak, és ezért tett javaslatot az ügyfelünk kiutasítására, mert ellene indult egy ilyen büntetőeljárás, ilyen bűncselekmény miatt. További érdekesség egyébként, hogy az ő meggyanúsítására azután került sor ott helyben, az idegenrendészeti hatóság hivatali helységében, hogy őt először meghallgatták az idegenrendészeti eljárásban, és közölték vele, hogy van ellene egy ilyen javaslat a rendőrségi részéről, hogy ő közbiztonsági veszélyt jelent.
Majd ezt követően, ugye akkor ő még azt sem tudta, hogy miről van szó, hiszen órákkal később jött a rendőr ugyanazon a helyen, közölte vele, hogy mivel gyanúsítják, ugye ő ezt tagadta, és ennek ellenére meghozták vele szemben a közbiztonsági veszélyre alapított kiutasító döntést. Úgyhogy ezért van közvetlen kapcsolat a terhére rótt bűncselekmény és a kiutasító döntés között. Ugye a fővárosi törvényszék helyben hagyta ezt a kiutasító határozatot vagy döntést. Van-e bármilyen jogorvoslati lehetősége még Siminnek? Tehát van-e bármi esélye arra, hogy valahol orvosolják ezt a sérelmet, ami őt érte? Hát közvetlen jogorvoslati lehetőség Magyarországon nincs. Ugye mi panasszal fogunk fordulni, illetve fordultunk is a Strasbourgi Emberi Jogok Európai Bíróságához, illetve a bíróság ítéletével szemben alkotmányjogi panaszt fogunk benyújtani az Alkotmánybírósághoz. Utóbbi esetben azért, mert azt gondoljuk, hogy itt nagy mértékben sérült az ártatlanság vélelmének az alkotmányos alapelve, hiszen úgy állapítottak meg közbiztonsági veszélyt az ügyfelünk terhére, hogy nem is ítélték el a folyamatban lévő eljárásban, be sem fejeződött, illetve ugye nem is voltak ellene semmilyen konkrét bizonyítékok, amire ezt a közbiztonsági veszélyt meg lehetett volna állapítani. Milyen esélyei vannak Siminnek ennél a két testületnél? És egyáltalán, hogyha foglalkoznak az ügyével, akkor mikorra várható, hogy bármifajta érdemi döntést hoznak? Hát évek. A Strasbourgi Bíróság ugye híresen lassan dolgozik, az Alkotmánybíróság sem a gyorsaságáról híres sajnos, egy ilyen alkotmányjogi panasznak a feldolgozása az a tapasztalatok szerint ilyen 1,5-2 év. A Strasbourgi Bíróság döntése az inkább több, az ilyen 3-4-5 évben mérhető, úgyhogy ez azonnali jogorvoslatot, vagy közeljövőben várható jogorvoslatot biztos nem fog jelenteni az ügyfelünknek. Mit tudsz mondani azoknak a nézőinknek, akik esetleg nézik az adást, el vannak borzadva mondjuk az ügytől, de azt is gondolják egyben, hogy nyilván járványveszélyhelyzet van, gyors döntést kell hozni, és inkább hozzanak egy-két esetben esetleg megalapozatlan döntést, akár igazságtalan döntést is, de a lényeg az, hogy a védekezés hatékonyságát minden körülmények között biztosítsák a hatóságok. Mivel tudsz érvelni nekik, hogy miért mégis igazságtalan, még ilyen körülmények között is, a járványveszélyhelyzet közepette is az az ítélet, amit Simin elszenvedett? Azt gondolom, hogy azt kell látni, hogy a bíróság is azon az állásponton volt, ugye, és ezért utasította el nagyrészt a keresetünket, mert azt mondta, hogy ők nem bírálhatják felül, hogy mit mond a rendőrség. Magyarán a rendőrség azt nyilvánít közbiztonságra veszélyesnek, akit csak akar. És ez azt gondolom, hogy nem nehéz belátni, hogy ez hova vezet. Tehát itt van egy ember, akinek az életét tönkretették azáltal, hogy rámondták mindenféle bizonyítékok és mindenféle védekezési lehetőség nélkül, hogy ő a közbiztonságra veszélyt jelent, és én azt gondolom, hogy ez a fajta precedens, ez igenis a magyar állampolgárok számára is veszélyt jelenthet, mert én azt gondolom, hogy bizonyos mértékben ez definiálja a rendőrállamot. Tehát az a rendőrállam, ahol az van, amit a rendőr mond. És ebben az ügyben a bíróság nem kevesebbet mondott, mint hogy ő, mint bíróság, mint független igazságszolgáltatási fórum nem hajlandó érdemben felülbírálni a rendőrségnek a véleményét a tekintetben, hogy az ügyfelünk az közbiztonsági veszélyt jelente, vagy sem. Én azt gondolom, hogy ha el is vonatkoztatunk ettől a problémától, azon túlmenően, hogy valakit ártatlanul meg lehet hurcolni, mert nekünk ez a nézőpontunk, és hiszünk az ügyfelünknek, hogy ő nem követett el semmit. Én azt gondolom, hogy ezek a konzekvenciái, hogy ezt bármikor, bárkivel szemben gyakorlatilag innentől kezdve bármit megcsinálhat a rendőrség, hogyha azt mondja, hogy ez az én dolgom, és ebbe senki nem szólhat bele, ezért lenne elméletileg a független magyar bíróság, hogy ilyenkor jogvédelmet nyújtson nem csak egy külföldi állampolgárnak, hanem egy magyar állampolgárnak is, és én azt gondolom, hogy elég szomorú és siralmas, hogy ebben az ügyben sem tette ezt meg. Ugye ez egész biztosan egy új szintje a magyar állam idegenellenes működésnek, retorikájának, ami az elmúlt években sajnálatos módon eléggé a hétköznapjaink részévé vált, de precedens abban az értelemben, hogy számítani lehet arra, hogy a továbbiakban hasonló ítéletek születhetnek majd még, hasonló módon járhat el az idegenrendészeti hatóság, amikor döntenie kell majd egy ilyen hasonló ügyben. Nyilván most, hogy úgy mondjam, adtak alá egy lovat.
Tehát a bíróság most hozott egy olyan döntést, amit innentől kezdve az idegenesztő hatóság eléggé bátran lobogtathat, és azt gondolom, hogy lobogtatni is fog. Tehát ilyen szempontból ez egy azért is veszélyes precedens, mert a bíróság döntésével szemben ugye nincs további jogorvoslat Magyarországon, tehát én nem tudok se másodfokú bírósághoz, se a kúriához, sehova sem menni, tehát ez így, ahogy van, végleges és végrehajtható, és ez igenis táptalajt adhat ehhez hasonló következő döntéseknek, bár én azért azt gondolom, hogy talán elég volt, tehát hogy most ugye ezekkel a szerencsétlen irániakkal példát statuáltak. Nem tudom, hogy mikor fognak egy újabb ilyen csoportot előhúzni, hogy ezáltal is ugye bizonyítsák azt, hogy itt csak és kizárólag a külföldiek voltak vétkesek ebben az egész járványügyi kérdésben, de bármikor előhúzhatják és használhatják, és nyilván olyan szinten nincs precedensjog Magyarországon, hogyha egy másik bíróhoz kerül ez az ügy, vagy ha ehhez hasonló ügy, akkor ő gondolhat mást, de nyilván ez azt gondolom, hogy megerősített bizonyos pozíciókat, és bizonyos, azt gondolom, hogy rendkívül téves és káros jogértelmezési kérdéseket döntött el nagyon helytelen és téves módon. Záró kérdés. Ugye Simin 9 éve élt Magyarországon, itt tanult, tandíjat fizetett, teljesen jogkövető magatartást tanúsított végig az itt tartózkodása alatt. Tehát nagyjából azokhoz a itt tartózkodó külföldiek csoportjához tartozott, akik az elmúlt években elborzadva nézhették mondjuk a menekültellenes retorikáját a magyar államnak, de valamiért azt gondolhatták, hogy nem biztos, hogy ez őket is eléri, nem feltétlenül kell félniük attól, hogy esetleg az idegenrendészeti hatóság utánuk nyúl. Ez most szerint jelente bármifajta veszélyt rájuk nézve, tehát kell most nekik attól tartaniuk, hogy ahogyan Simin is most, amikor egy politikai érdek úgy kívánta meg, eszköze lehetett egy ilyen eljárásnak, úgy esetleg mások is hasonló módon a következő hetekben, hónapokban eshetnek egy hasonló, teljesen igaztalan és igazolhatatlan eljárás alá. Én azt gondolom, hogy ennek az esélye igenis megvan. Tehát, hogy pont az ügyfelünk példája mutatja, hogy hiába élsz teljesen jogkövető külföldiként Magyarországon, legális minden tekintetben a tartózkodásod, költesz el dollár 10 000-eket azért, hogy itt tanulhassál, nem vagy biztonságban. És azt gondolom, hogy ez pont ezért, mert hogy ez a bíróságnak ezek szerint a jogértelmezése, és a bíróság sem volt hajlandó jogvédelmet biztosítani egy ilyen égbe kiáltó visszaélés esetében sem. Ez a helyzet előállhat bármikor, bármilyen külföldi állampolgárral szemben, hogyha a hatalom érdeke így kívánja. Gábor, nagyon szépen köszönöm az interjút, és köszönöm szépen a munkádat. Én is köszönöm a meghívást, sziasztok! Ez volt tehát Napi Partizán keddi adása. Simin történetét követni fogjuk, amennyiben lesz bármilyen olyan fejleményről be tudunk számolni, akkor arról be fogunk számolni. Azt kérem tőled, hogy ha van lehetőséged, és téged is felháborít az, hogy ilyen eljárás érhetett egy itt tartózkodó külföldi diákot a közös államunkban, akkor terjeszd a hírét ennek a videónak, juttasd el minél többekhez a hírét annak, hogy hogyan használta ezt a helyzetet a magyar állam arra, hogy egy 9 éve itt tartózkodó, jogkövető, tandíjat fizető, teljesen normális iráni vendégdiákot ellehetetlenítsen, és gyakorlatilag egy olyan törést idézzen elő az életében, ami a jó ég tudja, hogy hogyan fog majd tudni valaha helyre kerülni. Holnap is érkezünk majd Napi Partizán adással. Ha bármilyen vélemény, észrevételed van az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor itt lent a komment szekcióban ezt kifejtheted. A like és a dislike gombok használatával szintén kifejezheted a véleményedet. Kövesd a csatornát, ha eddig még nem tetted volna, meg kövess minket Facebookon is, illetve csatlakozz a Facebook csoportunkhoz, a Partizán társalgóhoz. Ha tetszenek a tartalmaink, ha tetszenek a videóink, akkor pedig kérlek, hogy szállj be a finanszírozásunkba a Patreon oldalunkon keresztül. Ennek a linkje szintén itt lent megtalálható. Én Gulyás Márton voltam, munkatársam nevében köszönöm szépen a figyelmedet, holnap este 6-kor érkezünk, addig is ciao.